Peter Pan még mindig, illetve már megint, és még mindig Billion Lives magyar vetítés. Ez egy rohadt jó dolog, szerintem senki ne hagyja ki. Én elmondtak már mindent ezzel kapcsolatban, de azért én is elmondom, hogy a Villanypára Egyesület szervezésében történik mindez. Nem drága. 2500 forintért 3D-be láthatjátok a készítőket, szerintem tökéletes. Ezen kívül ezeket a baromságokat be lehet fejezni, hogy kitömi a zsebét, a szervezők tömik a zsebüket, meg minden. Ebbe nem szabad belemenni. Ez mindannyiunknak fontos, aki nem fogja fel, higgy el, hogy annak is nagyon fontos. Hányszor halljuk azt, hogy hát bárcsak tenne valaki valamit, bárcsak lenne valami, mert úgyse fogunk elérni semmit. Tehát emiatt a hozzáállás miatt értünk el nem sokat. Azt nem mondom, hogy semmit, de valóban nem sokat. Most itt egy lehetőség, visszanemtérő alkalom. A döntéshozók, döntéselőkészítők, meg még a végbérglicerines Ildikóka is meg van hívva, úgyhogy belecsapunk a lecsóba, abba az esetben, hogyha sikerülne a teltházat biztosítani. Miután ez egy kisköltségvetésű produkció, ha sikertelen lesz ez a vetítés, akkor a kutyát nem fogja érdekelni, nem fogja érdekelni a médiaszórókat, nem lesz belőle National Geographic-os bemutatás, meg dokufilm csatorna, meg Netflix, meg nem tudom mi, amiket ismertek, nem lesz semmi. Viszont egy elég nagy lépést tehetnénk abban az esetben, hogyha ez a bemutató kiválóan sikerülne. Erre biztatok mindenkit, hogy tegyék félre a vélt vagy valós sérelmeiket, fejezzék be ezt a baromság cunamit, amit mostanában a csoportokban lehet tapasztalni, hogy majd lesz-e torrenten, meg nem, ezerszer megválaszolták ezeket a kérdéseket. Tényleg ne legyünk idióták, legyünk inkább okosak. Tehát nyilvánvaló az, hogyha most jelenleg snüst, amit mindenhonnan ki akartak tiltani, most behozzák, mint alternatív dohányterméket, ezt is az elektromos cigaretta ellenében, ellenfeleként hozzák be. Januártól a dohányellátó magához vonja teljes egészében az elektromos cigaretta nagykereskedelmet. Ízesítetlen likvidek lesznek. Rengeteg pénzbe fog kerülni a szar, még többe, mint most. Ezt szeretnétek? Szóval Billion Lives, magyar vetítés, legyetek ott. Csoki!